Ha Marci, bazd meg, mit tettél, geci? Mit csináltál? Ez bonfire! Ez bonfire! Megint fújja a szél, ajad, geci, kurva jól nézel ki! Adonis! Képcsövek. Képcsöves tévék, törjünk már össze egyet. Fordítsd be. Szerintem össze van törve. Marci, gyenge vagy, geci? Nem fér alá a lába. Hozz egy követ, bassz szét a gecibe. Az a dobócsillaggal, Marci. A dobócsillaggal. Dobócsillaggal, igen. Ez ilyen mega shuriken, mint a Narutóból. Sanyi, vigyázz! Na nézd, hogy tudsz célozni? Lepattant róla a golyóálló. Mennyi szarság van itt, geci? Ott egy revolvertár, nézd már! It's dangerous to go. Take this! Revolvertár. Ebben egy villanykölt apparently. Magyar állampolgársági ismeretek. Nézd, szemetelek! Fú, de szarság, itt egy egér. Mondom, ide szart. Itt egy egér, te faszfej. Ja, hogy az, azt most tudtam oda. Kezdj, Marci, de csak úgy kezdj, úgyis akadtál már egyet. Hát gyertek, itt van a jó személytelep, geci. Ott egy fotel, enyém, viszem haza. Ez mi a geci? Menj már! Nem repült túl jól. Ott a kő, hoztad a követ. Hol a kő? Ott. Ja. Vak vagy, bazd meg! Várjál, fiam! Most! Vasszad rá! Ó, az a hang! Igen! Az én fülemnek fáj. Fúj, itt bemélyedsz, fúj, de undorító! Belemélyedsz a szar fosságba. Cipőt dobhatom. Az egy jégkrém, vagy mi a geci? Találtam valami, ami még folyat is van. Az mi a geci? És hozzá nyúltál? Sikasító! Az mi a rák? Pillanat. Ott, szerintem itt van rajta a forgófejes vibrátor, és ez egy pókemberes forgófejes vibrátor. Még egyszer? Ez egy kulacs. Légszerű, bazd meg. Itt vannak izé. Az egy WC! Kág bele, hogy azol! Szerinted mit mondtam? Gratulálok, Marc, undorító vagy. 10 pont. Új. Nem vagy egy követet, nem nyúlok hozzá. Ez mi a geci? De arra is mehetünk tovább. Incognito. Ez mi a geci? Was ist mir geht? Ajj! Zsíros. Kasszak ki. És most tűzgyújtás jön. Őskorban így gyújtott a tüzet. Nyufa, a gyújtóval. Arról te faszfej. Ratyi vagy? Nyugi, el van vágva az gyerekek, el van vágva az útja, nem fog tovább terjedni, szóval nyugi. Ott el van vágva az útja. Gyújtsd már be, de szerencsé nélküli! A szél is fúj, pont fújja a szél, tökéletes. Elég lesz. Aha, felállt rá a farkom. Szabotás. Add meg, hogy hagyjúsam be én. Ezt figyelnek, neked mekkora szerencséd lesz. Nem tudom, hogy kell legyújtottam. Hogy be meggyulladnék ma akkor. 10 HD-ban? Menjünk. 720p-ben nem HD. Az már HD-nak minősül, mennyi hátrébb? Tuti, hogy rossz irányba fújja. Milyen majd ez a fal, hogy ne gyújtogassunk, figyeld. Ne gyújtogassál, fiam! Ezt átadhatom, ezt úgyis fogom majd gyújtogatni. Nem. Vigyázz a képben. Bocs. Amúgy rám esett egy forró parázs. Rám is, szóval ne aggódj. Már mindjárt oldódik már. Tudom, hogy eltiporgálom már a maradékot. Don Corleone-nek. Menjünk tovább. A szemembe ment egy fa. Fa.
Olyan jó fűszag van most, Geci. Új, de zodor. Én olyan vagyok? Fűszagú vagyok? Tudom, minden fűszagú. Onnan jöttünk. Menjünk el. Amúgy kedetták én, nem érem majd tőle Zámbogyi, ahogy való Zámbogyi, én azt fogom megkeresni. Olyan nincs, hogy itt volna Zámbogyi, se volt. Ez? A Zámbogyi mi? Ez egy hidrofék. Zámbogyi mit kérek? Menj alatt gyorsul 100-ra. Menj alatt gyorsul 200-ra. Bazd meg, túlfordult. Ez mi a rák? Marci, ez mi a rák? Pelenka. Ez felnőtt pelenka? Ja. Ez felnőtt pelenka! És van benne szarva. Nincs, de belehúgyod szerintem a zuhar, ha jól látom. Fúj. Köztusos. Porszívó darabkák mindenhol. De ott... rengeteg darabka. Valaki ide jött a porszívót főt és egy ilyen. És 240-et tolt. Nem hiszem, hogy ez volt az. Betoltam, és alig belőle a víz. Mi a fasz? Alig belőle a víz. Mi a fasz? Aha. Abban is víz van! Kurva! Anyám! Szar lehet a hang. Ez jó volt. Ez mi ez a rózsász? Ez egy kuka. Egy kuka. Gyerekek, én felmegyek oda. Nem mész oda. Egy ilyennel. Csak te vagy Raki. Ave Maria! Ave Maria! Pakulj már! Tudod melyik az ugye? Dugulja. Forrest Gump! Csak tudod melyik az a Forrest Gump? Marci, Forrest Gump? Gump. Gump. Forrest Gump! UFO invázió! Kinek kell? Mi ez a szar? Geci! Ja!